Három hete be kellett zárni ezt a műszaki kereskedést is. A járvány gyorsult, a kormány szigorított, a vállalkozás pedig már is leépítésre kényszerült. Gyakorlatilag nulla bevétel van. Az eladók otthon vannak, egy elbocsátás történt. Az éttermek ötödik hónapja, hogy legfeljebb elvitelre főzhetnek. Ez a cég 100 embert is foglalkoztatott a járvány előtt, most 35 alkalmazottja van. A bértámogatásokkal, különböző kedvezményekkel talán a nullát elérjük. Három hete a ruhaboltokat, a virágosokat és például a fodrászokat kötelezte zárásra a kormány. 80 ezer üzletet, az összesen 140 ezerből a blog.com szakportál szerint. A korlátozást eredetileg két hétre rendelték el, de volt olyan kereskedő, aki eleve kérdőjellel írta a kirakatba, nyitás 22-én. A jelenlegi számok mellett pillanatnyilag semmilyen nyitás nem engedhető meg. Az üzletek akkor nyithatnak újra, ha legalább 2,5 millió ember megkapja az első oltást, a kormány szerint valamikor április 8-a után. Az Innovációs Minisztérium híradón kérdésére ma azt közölte, az áprilisi bérekre is igényelhető az ágazati bértámogatás, illetve a munkáltatói járulékokat továbbra sem kell megfizetni az érintett dolgozók után. A Vállalkozók és Munkáltatók Szövetsége úgy értesült, katát sem kell fizetniük áprilisra az érintetteknek. Most erősítették meg az ITM állandó felsővezetői értekezletén, ami nemrég ért véget, hogy valóban meghosszabbítják az adókedvezményeket és a ágazati bértámogatásokat is. A Munkáltatói Szövetség szerint kevés az állami segítség, már rezsitámogatást is kérnek a kormánytól. Áramfogyasztás, gázfogyasztást kell fizetni, és ehhez rezsitámogatás igényelnének. Nagyon sok vállalkozás valóban most már túl van az összes tartalékán, amit be tudott vetni. Áprilisban is a munkabérek felét állja az állam járvány sújtotta vállalkozások helyett, fejenként legfeljebb havi bruttó 251 000 forintot.